Sziasztok, kedves barátaim! Újra válaszolunk a kérdésekre. És sétáljunk, Krisna-völgyben vagyunk. Ma utolsó nap itt vagyunk, holnap pedig utazunk Nagyváradra, Romániába. Ott is lesz egy pár program. Következő kérdést kaptam, hogy szellemekről fogunk egy kicsit beszélni. Hogy esetleg azok az meghalt, elhunyt emberek, akik nem kapnak testet, azok esetleg visszajönnek oda a rokonokhoz, és akkor a rokonok látnak őket, mindenféle vagy éreznek, és akkor valaki kérdezi, hogy neki mesélnek, hogy ilyen fehér csukjába megjelennek, és akkor látnak. Hát most, hogyha mi nézzünk kicsit hivatalos, hiteles dolgokat, akkor ez a csukjás dolgok, az lehet, az egy kicsikét más mesékből van. Nem muszáj csukjás jöjjön, hanem hogyha előfordul, hogy jöhet valaki saját testéhez és a rokonokhoz a halála után, és mondjuk mielőtt van elhamvasztva a testje, de akkor ugyanúgy néz ki, ahogy volt halál előtt, szóval nem kell itt máshogyan kinézni. Ezért például, és nem kell félni tőlük, előfordul, nem foglalkozunk szellemekkel, meg ilyenekkel, ez nem lelki dolgok, ez finom fizikai test, feltételekhez kötöttség dolog. Egyet, amit tudjunk csinálni, imádkozni érte, énekelni Hare Krishna mantrát, neki prédikálni, mondani. Most ugye, hát ez a halál, látod, nincsen halál, csak a test, az megszűnt a testnek a kapcsolatot, és akkor kiszálltál belőle. És most imádkozz az Úrhoz, mert nem lehet tudni, milyen karmád van, milyen következő testet kell kapnod. Ezért légy szíves, imádkozz az Úrhoz, hogy kapjál emberi testet, ahol tudnál lelki életet élni. Mert ugye az embernek a küldetése, vagy az értelme az ember életnek, ez lelkileg fejlődni, megérteni, hogy lélek vagyok, hogy van Isten, és így tovább. És hogyha valaki haladott ezen az úton, akkor lehet imádkozni, hogy hagyj folytassak. Hogyha nem haladtam, akkor kérjek még egy lehetőséget, mert ugye ritka dolog, mikor emberi testbe születünk, akkor kérjünk, hogy kedves Uram, adjál még egy lehetőséget, megígérem, hogy fogok haladni lelki útján, hiteles utokon, fontos. És akkor ennyi el kell engedni, és ezt lehet, ez a legjobb segítség, amit tudjunk adni akkor, amikor valaki eltávozott. Lehet ajánlani neki, mondjuk a képének valami szent ennivaló templomból. Egyébként, hogyha gondolják, ugye szoktunk, majd csinálok róla videót, hogy szoktunk csinálni különböző ceremóniákat, hogyha valaki születik, akkor kedvező ceremónia, akkor van, hogyha mondjuk házba valaki költözik, vagy felépítette, és meg lehet tisztítani, vagy tele van szellemekkel a házt, akkor védikus, nem egy ilyen kitalált ezoterikus dolog, hanem egy nagyon hiteles mantrák, lehet tűzáldozattal, lehet másféleképpen megtisztítani a házat. Erről majd, hogyha akarjátok, mesélek egy kicsit többet, írjátok kommentekbe, hogyha szeretnétek ebből többet megtudni. Akkor ugye születés, ház, esküvő áldások lehetne, akkor lehetne, most is voltunk Budapesten, erre már tudjátok nézni a videót, ott van a YouTube-on, hogyha valaki meghal, akkor különböző féle ceremóniákat tudjunk segíteni, végezni az elhunyt számára, hogy jó helyre kerüljön. Mit mondjak még nektek az egészről? Ennyi, nem kell annyira félni szellemektől, nem kell foglalkozni velük, segíteni kell mindenkinek, saját rokon szellem, nem saját rokon szellem, de hogyha tisztaság van a házba, tiszta a ház,
mint a fizikailag ki van tisztítva, az emberek lelki személyek próbálnak gyakorolni, fejlődni, akkor szellem az nem lesz. A szellem az mindig jön olyan helyre, ahol tisztátlanság van általában. Jó, hát rokonok az jöhetnének, a függetlenül attól. Jó, hogyha még vannak ezzel kapcsolatban kérdések, írjátok kommentekbe, kérdéseket küldjétek, és remélem mindenki jól van, és majd találkozunk. Köszönöm szépen, szép napot kívánok, lájkokat ne felejtsetek felrakni, és a YouTube csatornára feliratkozni. Köszönöm még egyszer, Hare Krishna!